Kölcsey Ferenc, himnusz. Isten áld meg a magyart, jókedvvel, bőséggel. Nyújts feléje védőkart, ha küzd ellenséggel. Bal sors, akit régen tép, hozz rá végeztendőt. Megbűnhődte már a nép a múltat sővendőt. Január 22-e a Magyar Kultúra Napja és a himnusz születésnapja. A Nemzeti Múzeumban őrzött kézirat szerint Kölcsey Ferenc 1823-ban ezen a napon fejezte be a himnusz megírását Szatmárcsekén. Egy jeles eseményre emlékezve 1989 óta január 22-én tartjuk a Magyar Kultúra Napját. A megemlékezés többféle formáján vettem már részt, aktív szereplőként és hallgatóként is. Munkahelyi rendezésben, aztán több éven át a szülőfalu megemlékező ünnepségein szintén részt vettem, ezek nagyon változatosak voltak. Tulajdonképpen összegyűlt egy kis társaság, és kedvenc versét elhozta. Nyilván magyar verset hoztunk. És persze nem csak verses, lehettek prózai alkotások, vagy a kultúrához kapcsolódó más művészeti ágakból. Énekeltek, táncoltak, hangszeres előadás volt. Volt himnusz szavalás is, ahogy történt ez az idén is. Az elmúlt évben határon innen és túl voltak programjaink, könyvbemutatók, és az a gondolatunk támad, hogy a szervezőket, akinek kedve van hozzá határon túlról, és határon innen is pár ismerősünket bevonjuk Kölcsey Ferenc himnuszának interpretálásába. Erre vasárnap este került sor, Erdélyből, Felvidékről, Vajdaságból és Magyarországról származó résztvevőkkel. Ez egy új fajtája volt a megemlékezésnek, de azt hiszem, hogy az üzenete az nagyon konkrét, nagyon komoly, és a magyarságunk megőrzésében, az ünnephez való viszonyunkban, a himnuszhoz való viszonyunkat igazán jól demonstrálja ez az összefogás. És persze az sem volt egy utolsó szempont, hogy addig egymás számára ismeretlen emberekkel töltünk egy jó erős negyed órát, olyanokkal, akik hasonlóan gondolkodnak velünk. Egyfajta találkozás élményt is adott ez, azt gondolom, mindannyiunknak, és hát új barátságok, új ismerettségek köttethettek ezáltal. Úgy érzem, hogy ez a rendezvényünk talán nem nagyképű. Ezt a szót használnom, a célját elérte, és maradandó élmény mindannyiunk számára. Ez az együtt töltött kis idő. Jó volt találkozni újra.